Mert hogy csak füvet adnál bele, akkor nem. Akkor kampó van. De nincs kampó, mert úgy is lehet szívni, csak folyamatosan gyújtogatni kell. De várj, még ott tartok, hogy veszel egy csigát. Nem, azt tudod dohány dobozból, szóval cigi dobozból csinálni. Ja. Jó, igen? Te tudod, kire hasonlítasz? Kire hasonlítom? Na megmondom, hát saját magadra, meg még hasonlítasz másra is ám. Arra, akivel együtt voltam kosárlabdatáborban. Anya, tényleg hasonlított. Arra tényleg? De te nem is voltál ott? De ő ott volt, nem? Ott volt? Voltam kosárlabdában. Béla. Te lánynak nézel ki. Látszat néha. Akkor most legyünk láncdohányosok. Még egy cigit. Nagyon Jécsi, meséld már el. Jól van. Ha egyszer füvezni akarok, most már elhatároztam Mondja, tényleg. és miután megveszed a csigát. Na szóval, a csigát azt nem kell megvenni, azt lehet dohánypapírból Ja, csinálni. igen, akkor csinálsz dohánypapírból De ezt csigát. megveszed. Igen. A dohány az nem papírból van. Akkor mi az, hogy dohánypapír? Jaj, Jó, ne, bazdmeg laikus vagyok, mesélj úgy, hogy igen, csinálsz egy csigát. Az, ami itt a fűszűrő, de a füvesztigén nincs fűszűrő, érted? Miért? Mi van, vicces vagyok? Nem, engem De érdekel. miért nincs? Ez komoly dolog, ezen sírni kéne. Na szóval, Hát mondom előző tovább. kinyújtam egy kicsit, de még nem vagyok színes. Nem, mondja, tényleg. Van nálam zsepi is. Az jó. Az is kell a füvezéshez? Az nem. Akkor mit kell még hozzá? Hát füvezés után olyan van, hogy tisztára halucinálsz. Megérted. Most még mit érted azon kívül? Hát azt, hogy Tisztára szoktam halucinálni. az alkohol az nem olyan, érted? Miben más, mint az alkohol? Hát, például, amikor a metró aluljáróba mentem a Peti barátommal, osztálytársammal, Nem is akkor... Peti vagyok. Te is Peti vagy? Húha! És mennyit szoktál? Mármint tudod, van az a szű, és már Hát hallod, úgy van, hogy veszek egy mennyit? gét, két rugás. Veszi egy gét. És én hát akarok venni, akkor mi van? De lehet úgy is, hogy csak a magukat veszed, hogy jobban beüt, de nem a magukat kell, az szar. Szóval, hogy van ilyen egy gyantában van benne. Gyantában. Olyan zsír. Szóval olyan, mint a zsír. És akkor belerakod a dohánypapírba, de előtte szét kell morzsolni, és akkor félbetöröd a cigit, és akkor hozzákeversz dohányt. Miért törött félbe? Hát azért töröd. Van nálad ilyen hogy legyen fű, benne vagy mi? rendes dohány is, mert hogy csak fűt Jaj, raksz csörgött bele, telefon, akkor kampó. nem Érted? És nem lehet, hogy kiszarni, muszáj felvettelni. Hát, de ki lehet szórni, de nem tudom. Szórni. Szórni? Ja. Szórni. Jó. Szia. Szóval csiga, azután jön a dohánypapír, azután jön Szóval a mondtad. dohány, utána pedig szétmorzsolod hitelkártyával, mi azzal szoktunk. Szóval azzal... De mit morzsolsz szét hitelkel? A Hát a füvet? füvet. De Szóval miért ez az így úgy gyantában van, vagy mi? Aha. Aranykártya. Akkor még nem füveztél, úgy látszik. Na, hát mondtam, hogy még nem. De az előbb azt mondod, hogy füveztél. De az előbb is azt mondtam, hogy még nem füveztem. Jó, az előbb viccelt, tudod, nem füvezett még. Aha, én már füveztem, szóval én el tudom mondani, ha De kíváncsi kemény. vagy. Igen, kíváncsi vagyok. De én nagyon szeretnék már egyszer füvezni, de Van egy barátom, aki már füvezett. Na,